Lefestezzel. Orjad keményen. De apa, többet nem akarok fújni. Többet nem akarok fújni. Miért nem? Metálos vagy? Tessék. Te metálos vagy? Igen, mert én metálos vagyok. Ja, jó. Apa, most mondd nekem, hogy milyen szép lett a sufni, hogy lefestett anya, jó? Jó, nagyon szép lett Zaza a sufni, hogy lefestette anya. Hí, de apa, még be kellett kapcsolni. Mit? Be van. Keresek valamit a sufniba, ami megnövett téged, jó? Jó. Szia. Szia. Limból kesztyű. Milyen kesztyű? Limból kesztyű. Baseball? Nem, limból kesztyű. Az milyen? Na, ne básd azt a nevét. Kicsit nagy rád, nem? Na, ki? Számold meg, hány ujjá van. Hány ujjá van a kesztyűnek? 1, 2, 3, 4. Igen, és még itt is van egy. 1. Akkor mennyi van? 11 belele. Nagy túrost. 5. 5. Ügyes vagy. Jó napot! Apa, nagyon cuki vagy. Yes, te is. Apa, te már túl öreg vagy a focizáshoz, de jó focista vagy. Ah, köszönöm szépen. Már fiatás. Sanya, jól vagy, és én is jól vagyok, de azért jól vagyok, apa már lefilmezted? És jól vagyok, anya, de ma csinálok.